Gondoltad volna, hogy majdnem 1,5 milliárd autó van jelenleg a Földön? És mit gondolsz, ezeknek az összértéke mégis mennyi lehet? Erre sajnos lehetetlen pontos összeget mondani, de egy felfoghatatlan mértékű szám lenne, az biztos. Ma minden esetre a világ legdrágább autóival foglalkozunk, melyek esetenként akár egymagukban 100 lakás értékét is kitehetik. Sziasztok srácok! Én Viccelek vagyok és nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit a mai videóban. Foglalkoztunk már több különböző extrém drága dologgal is a csatornán, viszont autók még eddig nem voltak. Egészen eddig a pontig. Úgyhogy ha megvolt a like és a feliratkozás, akkor már bele is ugorhatunk a mai videóba. Illetve skacok, azelőtt még tekeretek le a kommentekhez és írjátok meg nekem azt, hogy nektek mi a kedvenc autótok. Nagyon kíváncsi leszek tényleg, hogy vajon melyik a legkedveltebb márka az egész világon, úgyhogy ez egy kisebb fajta felmérés, hogyha szeretnél, akkor nyugodtan vegyél benne részt, én legalább és megköszönöm neked, mert tényleg kíváncsi vagyok rá. Úgyhogy tekerj le, írd meg, és a végénképpen meglátjuk, hogy melyik a leginkább kedvelt autó a világon. 2021-es Pagani Huayra BC Roadster. Rögtön nagyba kezdjük a videót, ugyanis egy 3,4 millió dolláros autóval indulunk a Pagani Huayra alakjában. A 2019 júniusában beharangozott modell egy 6 literes V12-es biturbót kapott, ami igazi csúcs teljesítményt eredményezett. 802 lóerő és 1050 Nm nyomaték ejti ámulatba tulajdonosát, amit a 7 fokozatú robotizált váltó irányít. Nyitott tetejű a modell, de egy igazán hatékony aerodinamikai kivitelt kapott a Pagani Huayra Roadster BC, ráadásul a légterelőknek köszönhetően nagyon magas leszorító erővel rendelkezik. Röviden tehát extrém erős, de mégis jól irányítható. Az olasz csodaautóból mindössze 40 darabot gyártanak, de ezeket már mindet értékesítették is, darabonként átváltva kb. 1 milliárd forintos áron. Ahogy látni fogjátok többször is a listán majd, a csúcs technológiák használata mellett, és az évszázados autógyártási tapasztalatokon túl az is nagyban hozzájárul egy-egy autó árához, hogy limitálják őket, azaz mindössze adott számú autót gyártanak csak le, majd örökre abba hagyják azok gyártását. Mivel pedig csak pár ember juthat hozzá így álmai autójához, ők bizony képesek őrülten magas árakat kifizetni értük. 2021-es Lamborghini Sian FKP37-es. A 3,5 millió dollár értékű autó a világ első szuperkapacitású kondenzátorával lett szerelve, ami annyit jelent, hogy azonos tömeg mellett háromszor annyi elektromos energiát tárol, mint a hagyományos és széles körben használt lítium akkumulátorok. A Sian a Lamborghinitől ismert V12-es benzinmotort kapta, melyet egy 34 lóerős, 48 voltos villanymotor egészít ki, amit egyébként a sebességváltóba integráltak. A Lamborghini saját elmondása szerint a Sian név a bolognai szülőföldjelek nyelvjárása szerint villámlást jelent, ami nyilvánvalóan a villámgyors sebességre utal, ugyanis az autó 350 km/h sebességgel is képes hasítani, és egyben az első Lamborghini, ami 2,8 másodperc alatt gyorsul 100-ra. A 785 lóerős benzinmotor és a 34 lóerős elektromos egység együttesen 819 lóerőt ad le, ami egyben a márka rekordját is jelenti. A típusból csupán 36 darabot készítettek, melyek mind eladásra kerültek már az egyedi, vevői igényekkel kiegészítve. Extra érdekesség amúgy, hogyha meg is lenne az embernek a több mint 1 milliárdos vételár, akkor sem feltétlenül veheti meg az autót. Az ilyen extra limitált autóknál ugyanis létezik egy ilyen várólista, amire csak akkor kerülhetsz fel, hogyha már önmagában is vásároltál akár több 10 fajta autót tőlük. Tehát ahhoz, hogy felajánlják neked a legdrágább autójukat, hogy te azt megvehesd, először meg kell venned mondjuk 20 másik autót, és csak utána veheted meg az igazán kedvenc autódat. Úgyhogy ez is egy extra különleges dolog, de hát így működik ez egyébként nem csak autóknál, hanem például a különböző luxus óramárkáknál is, meg hát nyilván sok más helyen is még a világon. Az igazság viszont az, hogy nem is feltétlenül kell magas vételárat fizetned egy autóért, ahhoz, hogy aztán mégis esetleg egy vagyonba kerüljön neked. Ugyanis később hatalmas összegek mehetnek el javítatásra akkor, hogyha nem megfelelően volt karbantartva vagy rejtett hibái vannak, és szóval, hogy éppenséggel rossz autót veszel. Azonban a mai videó szponzorának, a Kárvertikának köszönhetően nagyobb eséllyel lehet kiszűrni ezeket a hibákat, ugyanis a 20 országban működő szolgáltatás több hivatalos adatszolgáltatótól kéri be az információkat,
amiket felhasználva például a magyar használt autóértékesítő oldalon talált egyik autó esetében is észre lehetett venni különböző érdekes infókat, például képeket arra, amikor ennyire szét volt törve, attól függetlenül, hogy tökéletes állapotnak tüntették fel itt éppen az eladók. Emellett egyébként kilométerállásról, lopott státuszról, vagy akár fokozott igénybevételről is értesít téged az alkalmazás. Szerintem ez egy tök jó segítségnyújtó és kiegészítő szolgáltatás lehet, bár nyilván egy szakértőt is egy igazi autószerelőt nem fog kiváltani. Nekem legalábbis az ismertségi körömből van több ember is, aki korábban a kárvertikát használta, és azt mondta, hogy neki teljesen bejött, úgyhogy skacok, hogyha szeretnétek, akkor most ki tudjátok ezt ti is próbálni. Méghozzá most a Viccel csatorna nézőinek 10%-kal olcsóbban. 2021-es Bugatti Chiron Pure Sport. A 3,6 millió dolláros, szuper drága járművet még 2020. március 3-án harangozta be a Bugatti, amit ráadásul világszerte mindössze 60 darabra korlátoztak. A quad turbós, vagyis 4 turbinával szerelt 8 literes V16-os motor, amellett, hogy 6900 fordulat per perces értéket hordoz magával, nos, a kocsit összesen 1600 lóerős szupererővel ruházza fel. A korábbi Chironokhoz képest könnyített szerkezetű autó hatalmas nyomatékkal bír, ráadásul a tökéletes aerodinamikus kialakításának köszönhetően 0-ról 100-ra mindössze 2,45 másodperc alatt gyorsul. Végsebessége 349 km/órás csak, idézőjelbe téve, ami más versenyautókhoz vagy akár korábbi Chironokhoz képest is lassabb érték, azonban a formavilág, a kiemelkedő anyaghasználat és a páratlan hangja így is magával ragadja a Bugatti rajongókat. 2021-es Bugatti Chiron Supersport 300 Plus. Újabb Bugattit láthatunk a listán, ezúttal viszont 3,9 millió dolláros áron. Már 2019. augusztus 2-án bejelentették ezt a limitált kiadású, nagy teljesítményű modellt, ami a méltán híres és elismert Chiron egy újabb átgondolása. A kifejezetten szupersebességre optimalizált formavilág és tervezés eredményeként egy 490 km/órás végsebességű autóról beszélünk, amiben a stabilitást és a teljesítményt mesterien ötvözték. A 8 literes V16-os motorral szerelt 100-ra 2,3 másodperc alatt gyorsuló 100 literes tankkal szerelt autót egyébként mindössze 30 darabra limitálták világszerte. 7 sebességes automata váltó kapott helyet a majdnem 4,8 méter hosszú és 2 méter széles autóban. 2021 Pagani Imola. Hirtelen ugrás az eddig is hatalmas árakhoz képest, ugyanis egy 5,4 millió dolláros, azaz több mint 1,5 milliárd forintos járművet láthatunk dobogós helyen. A legerősebb hajra variációban egy Iker turbós 6 literes V12-es motor található, amelyet a Mercedes AMG exkluzívan a Paganinak gyártott. 827 lóerő és 1100 Nm nyomaték lett a bestiába zárva, aminek összsúlya ráadásul csupán 1246 kg. Extra érdekesség, hogy az ilyen hiperautóknál minden apró részletre figyelniük kell, így lehet például, hogy a Pagani által fejlesztett új festés technológiának köszönhetően 5 kg-mal lett könnyebb az autó a szokványos festés használathoz képest. Az agresszív kipufogóktól és nagy hátsó szárnytól ikonikus megjelenést kapott a mindössze 5 példányban gyártott autó, amely 5-ből egyébként az összeset rövid időn belül értékesíteni tudták. 2021 Bugatti Divo. Az 5,8 millió dollárt kóstáló alkotás a Bugatti saját elmondása szerint a kanyarokra lett tervezve. A Chironhoz képest 35 kilóval könnyebb ez a verzió, annak ellenére, hogy ugyanazt a 8 literes quad turbós 16 cilinderes motort szerelték bele, mint a Chironba. A Divo 1479 lóerőt teljesítő, 2,5 másodperc alatt 100-ra gyorsuló kivitele, akár 380 km/órás sebességet is képes elérni. A nyilvános bemutatón már kiderült, hogy Divo-ból bizony csak 40 darabot fognak gyártani, így ezek a limitált modellek is csak a leggyorsabb vevőknek lesznek értékesítve. Akik bizony gyorsak is voltak, ugyanis alig pár hét alatt mind a 40 autó elkelt már. 2022 Bugatti Santo Dieci.
A tervek szerint jövőre megjelenő autó, ami jelenleg a világ legdrágább autója, a vásárlóknak 8,9 millió dollárjába fog fájni. A Cento Dieci egyfajta megemlékezés és tiszteletnyilvánítás a korábbi Bugatti EB110 részére, valamint a Bugatti 110 éves évfordulójára. A Bugatti mérnökök által csúcsra fejlesztett megoldásoknak köszönhetően egy 1578 lóerős szuperautó lett az eredmény, méghozzá 7000 fordulat per perces motorral. 2,4 másodperc alatt éri el a 100-at állóhelyzetből, illetve 6,1 másodperc alatt a 200-at, 13 alatt pedig a 300-at. Ez azt jelenti, hogy mire végigmondom ezt a mondatot, majdnem 300 km per órára gyorsul egy 2022 Bugatti Cento Dieci. A végsebessége 378 km per óra lesz, és csak 10 darabot fognak gyártani, pontosabban kézzel összeépíteni a Bugatti gyárban. A szállításuk 2022-ben fog megkezdődni, de az értékesítésük már a bejelentést követő néhány órában rögtön megtörtént. Úgy, és kacok, ez lett volna a mai videó, mindenféleképpen csapatok egy lájkot akkor, hogyha élveztétek, valami ne felejtsetek el csatlakozni a csapathoz, az iratkozzatok fel rám, nyomjátok ezt a kis csengőt is, így látni fogjátok a következő izgalmas videókat is, és hogyha eddig nem tetted volna meg, akkor tekerj le a kommentekhez, és írd meg azt, hogy neked mi a kedvenc autód, akár csak a márka, akár egy konkrét modellt is írhatsz, hogyha ez így neked megvan. Én esetemben egyébként a Tesla most az egyik leginkább izgalmasabb autó számomra, amiket követek, azon belül is most a Tesla Roadster, úgyhogy erre nagyon-nagyon kíváncsi leszek, bár valószínűleg egy pár száz évet még spórolnom kell rá, mire meg tudom majd venni, de skacok, a célok azok fontosak. De köszi szépen, hogy ma is velem tartottatok, holnap ismét találkozunk egy másfajta izgalmas videóban, addig is legyetek jók, további szép napot, és sziasztok!